Sziasztok srácok! Mindenki gyűjtse össze az univerzum erejét és fogjon meg egy popcornt és üljön le a gép elé, vagy bármi elé, amit néztek, mert most a GTA 3-mal fogunk játszani. Oh my god! Wow! Amivel még nem játszottam, csak úgy kipróbáltam, de ez nem számít úgy konkrét játszásnak. Úgyhogy most balfaszkodni fogunk. Vagy nem tudom, meglátjuk, hogy mit hoz a sors. És ez teljesen más, mint a GTA 5. Elindul valami banktörténet, és kinyomódott az egész game. Hoppá, éppen szökünk. Éppen szökünk. Aha. Jó. Rendben. Hát elég csöves kocsi ez már, azért jobb kocsira is telhetett volna. Hoppá. Hoppá. Látszik, hogy nem vagyok valami jó vezető. Sorry. Kövessük azt a rózsaszín jelet, oké. Hoppá, hoppá. Hoppá. Új. Ez így csúszós az út. Ajaj. Hát mennyire csúszós, az olajjal öntötték valakit, az, hogy mi? Hát mondom, végigkenték az utat olajjal, azért csúszik ennyire. Na. Végre itt vagyunk, ennél a háznál, ahol kellett jönni. És akkor most beszállunk, vagy végig került a kocsit. Ezután meg nagyon gyorsan váltunk egy új kocsit, mert hát... Na, ne... Dudálsz! Anyád temetésén dudáljál, faszom öccse! Mátyás körözés, nem jó. Hí, ez nem jó. Ez nem jó. Csak most így... Hoppá. Be kell menni ebbe a kék cuccba? Be. Oké. Na. Na és akkor. Wait here, man, while I go in and talk to Luigi. Hoppá. Ez gyors volt. Nyugodjál már le. Mit dudálsz? Itt a rendőrség, aha. Akkor, bocsánat, elrakom a baseball ütöt. Én egy szegény ártatlan ember vagyok, akinek nincs semmije. És az 5 forintosokat keresem az utcán. Esküszöm, hogy nem azért járok az út közepén, hogy kiszedjek valakit az autójából, de... Megvan a prédánk. Na, viszontlátásra. Vegyük fel Mistit. Hát, jó, oké. Jaj, jaj!
Mik ezek a csajok? The fuck? Ajaj. Kicsit csúszik a kocsi. Ott volt a nyíl, ott volt egy ilyen nyíl, haló. Sorry. Hogy hátra esett. Jó. Szálljál már be. Gyere nyugodtan. Ugye milyen jó kis furgonunk van, ugye? És akkor most gondolom vissza. Úristen, mindjárt felgyullad a kocsi. Jó, lehet inkább kiszállok belőle, mielőtt még itt robbanás lesz a vége. A régi GTA játékokból, meg az új GTA-ból ismerve. Úgyhogy most megállítunk valakit. Jó napot! És akkor. Sorry, kiszedtünk. Ne, pont ott volt a rendőr. Ez is komolyan azt hitt, hogy leállíthat csak azért, mert megálltott, hogy az így. De kaptam egyes körözést, ez nem jó. Ez nagyon nem jó, hogy kaptam egyes körözést. De legalább azt se tudják most a rendőrök, hogy milyen gyorsan letettek rólam. GTA 1-be egy év, amire leszeded őket magadról. Mission passed. Jó. You can go and see Luigi for more. Nem tudtam végigolvasni. What the hell? The collect weapons work. De nekem ilyen nem már volt alapból. What the hell? Azt hogy vertem ki? Hozzá se értem. Hát jó. Érdekes játék ez. Mi az magától kiszállt? Hát jó. Hoppá, bocsi. Sorry. Nem, én szerintem nem vagyok tisztában azzal, hogy én most épp mit csinálok. Add ide a taxit. És én fogok vezetni. Oké. Jó? Szia! Ajaj, tudnak a rendőrök, nem, very not good. Nem szeretem ezeket a küldetéseket, mert ezért halok meg. Elcsaptam a csávót, akit kellett, nem baj, az is jó. És akkor... Meghalsz! Addig ütlet... Ezt nem látja senki, szerintem ki kell, hogy cenzurázzam, gyerekek. Mert ez elég brutális, amit most itt... Kettes körözés. Ez very fuck not good. Ajaj, ajaj, ajaj. Hát de most... No! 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 Fuck! Shit! De...
Nem. Most komolyan a hülye questek miatt vagyok bajba. Most ha nem csinálném a questeket, nem lennék akkora nagy bajba. Akkor minden menne meg... Ó, azt a micsoda slide-ot nyomtam. Hoppá. Ámba így kell ezt, nyomni kell a... Gyerek, csávó, hülye vagy? Hát kimész elém? Csú. Kocsi meg mindjárt tönkre megy, mert már füstöl. Már ég. Már tönkre megy, mert szegény már nem bírja. Már nem bírja a tehert. Már nem bírja. Mindjárt kigyullad. Mondjuk már kigyulladt, de... Jó, mondjuk nem gyulladt még ki, most még csak a gőz termeli. De 3-as körözésem van, ez így nem jó. És így vigyem el valami... Mi ez? Nem tudom mi az. Hármas körözé... Aha, itt van valami. Oh, aha, pont. What the hell? Mi a franc? Jó, hogy ez a... Jó, hogy ez így izéli a körözést. Aha, na, most már ezt is tudjuk. Ezek fontosak. Esküszöm, ez az utolsó küldetés, amit megcsinálok, mert annyira az, hogy megvan szaf, vagy merre megy, mit csinálj. Most annyira az ez. De én unom ezeket a küldetéseket, rosszalkodni akarok. Ójjaj. És akkor, mission... Hát elbukott az a kocsi. Hát ez robbant. Jó, úgyse csinálom a feladatokat. Hello. Money. Rendben. Egyelőre. Bocsi. Hogy beintett neki? Ott egy taxi. Gyors intézkedünk. Ja nem. Halló? Taxi? Figyelj, én tudok neked segíteni. De most nem már. De én segíteni akartam a rendőrnek. Miért a rendőr? De... Nem már. Miért pont a rendőrautót nyitotta ki? Hoppá. Az ügyes. Very nice. Kocsit lophatok? Egyáltalán lehet lopni? De nem lehet. Pedig de jó lenne, most ellopnék egyet. De, hé! Tapossal át rajtam. Keressünk egy taxit. Na te már, hogyha így felkészültél rá, akkor én itt most széttéverlek. Hát figyelj, nem sajnállak. Hát én ezt el tudnám csinálni évekig, Emi. De jó, most már hagyjuk már szegényt, már úgyis szétvertük. Hé, álljon meg! Miért nem áll meg? Hogy nem ledudált a rendőr? Taxi! Hé!
Ezt imádom, hogy így bemutat neki. És akkor. Megvan a kocsink. És most nem követem ezeket a rohadt questeket. Fúj, questek, fúj. Kukába velük. Ajaj. Hát pedig ő volt, a szétkúrta a taximat. És még minden rendőr, akivel találkozok, meg akar ölni. Jajaj, kicsit csúszik a kocsi. Tűnj innen nyugodtan. Jaj, nem már! Miért sikerült nekem megint a rendőrök előtt csinálni ezt? Menj már innen. Jaj! Ajaj! Ajaj! Csúszik az út, még mondom, még mindig olajjal van bekenve az út. Tényleg ilyen fegyverbolt nincsen itt? Ilyen fegyverbolt. Egyelőre fegyverboltot nem látok sehol. Ó. Várjunk, csak lehet megkínálnom itt az út közepén, és akkor meglátjuk, hogy mi van. Így itt nem lehet be sem menni a boltokba, ja. De alacsony vagy. Hát az ott marad. Nem én raktam oda. Hát mi itt most körbejárunk. Oh. Na mi ez itt? Fesztivál van? De meg kihagynak belőle. Na. Milyen koszos már, mint hogy nagyon szép ez a vidék. Hát, oké. Mi van ilyenkor, hogyha beállok a rendőrautó? Hé! Hát nem csinálnak semmit, ahogy nézem. Kilakoltatlak bará... Jaj, itt félre. Hoppá! Hát az véletlen volt, eskü. Hoppá! Ne. Jó, én ezt feladom, ez a kocsi egy szar. Micsoda kocsi. Hoppá, ez a miénk. Micsoda kocsi, ó. Hát, ó. Nem baj. Hát így jártál. Ó, Isten. Tönkretettem a legjobb autómat. Látszik, hogy tudok én vezetni. És ugyanott vagyunk, ahol van a
Jaj. Jó, én kiszállok, fel fog robbanni a kocsi. Hú. Tényleg a vízcsapot szét lehet ütni? Nem lehet. Hát... Egyelőre csak megyek. Cső! Na, adod ide a kocsidat. Köszi. De nem a... Most meg már elkaptak ezén. Pedig azon mondjuk azt az előző 3-as körözést azt szépen levittük, de... Brrrr. Nem. Szétverlek rendőrként. Azaz. Ó, fegyver. Azt hitted, hogy letartóztatnak, akkor most nagyot tévedtél. Az én történetemnek itt nincs vége. De jó kis kocsit kaptunk amúgy. Eltaposok alá itt mindenkit. Sorry. 2-es körözés, ajaj. Most gyakorlatilag minden izével, akivel találkozni fogok, meg fog támadni, mi? Mit az gatya? Ajaj, az faszom. Jó! Hoppá, az súrolt. Bocsi. Kezdő vagyok még a vezetésben. Gyors, kocsi! Köszi. Hogy hajlnátok meg. What the hell? Nem akartok belehalni esetleg? Ó! 3-as körözés már megint. Ajaj. Hátra tudok valahogy nézni, valahogy. Hey! Gyors kocsiváltás kell, nagyon gyors. Széttörik a kocsimat a rendőrök. És itt van vége. Vagy nem? Komolyan nem itt lenne vége történetemnek. Jó. És már minden is rám jött. Az autó szerintem meg már bírja sokáig. De addig töröm, amíg lehet. Fülben is átjönnek rajta. Azon is átmennek csak azért, hogy elkapjanak. Ne. Ojaj. Nem jó. Istenem. Na jó, de szétlövik a kocsimat. Ez szép. Amúgy milyen dolog ez? Széttörni másiknak a kocsiját? Hát... Basszus. Jó. Tényleg a nyomhentősnek nem tudom elizélni a kocsiját, vagy valami ilyesmi. Azt adnám.
Azaz, osztom a kenyeret. De jó kocsim van. Jó, de jó kocsim van. Köszi. Ajaj, kettes körözés már, az sem jó. És már ilyen törött állapotú kocsim van. Hát nagyon jó. Esküszöm, kettes körözésen ez még elvárhatja még. Az a skam kiugrott elém. Fasza. Na, gyere. Jaj. Annyi meghalok. Ajaj, nem jó. A rendőrök is kicsit már lenyugodhatnak, mert lének már kicsit sziasztázni. Kocsi az enyém. Sorry. Kösz a kocsi, babám. Széttöri az autómat. YOLO, I have a lot of money, you don't have a lot of money, yeah, I'm better than you, yeah, swag, YOLO, yeah, swag, YOLO. I have a lot of money, you don't have a lot of money, yeah, I'm better than you, yeah, swag, YOLO, yeah, swag, YOLO. Elmenekültünk. De... Végre. Sorry. Félreütöttem. Hoppá. Rám jöttek ezek a rendőrök, és nagyon rám izélődtek. Még az elején nem jöttek rám ennyien. És meghalok. Hát, de jó. Hármas körözésnél nagyobbat nem bírok túlélni. Hát szerintem ennyi is lett volna ez a videó. Köszönöm szépen, ha megnéztétek. Én Xeno voltam. Sziasztok!